Miért vagyok én ennyire rózsaszín? Mint egy Barbie a kirakatban. Komolyan, mintha lehányt egy unikorn is. Nem jó, hányt volna. Ha szeretnéd... Mi van? Jó, oké. Ha szeretnéd még, hogy megmaradjon ez a csinos pofiked, akkor most, mondom, most húzzál hátrébb. Miért is lettem egy kétajtós szekrény? Jó, várjál. Ne, ja nem, az első. Ha gondolod, csinálok egy mellplasztikát. Zsírleszívást is végezhetek. Tényleg, felhagyhatnál ezzel a pizzazabálással. Ezzel. Na, ne szívas! Mi van? Végeztem. Biztos helyek a poharakat. Tudtam, hogy Ez mi a jó kurva élet, hogy bazd meg, mi a fasz csináltak? Ja, elfelejtettem, hogy mélyen kell. Nem kell. Igazából Jó, rendben, akkor meg gyorsan próbálom megcsinálni. Szóval, ez milyen jó kurva élet, hogy bazd meg, mi a fasz csináltak? rendes hang. Ha ragaszkodsz... Ilyenekben... Ezt még velük. Ha ragaszkodsz... Az a szikibár, állj, csekizd meg. Beszélj meg tanulni. Claudie meg csőrike. Imáim meghallgatásra kerültek a magyar... Valami? Ez mi a jó édes faszom a kurva anyát, hogy sípmert, szétverlek! Ez milyen jó édes Pikkula, hogy így merted megcsinálni, mert szétverlek.